Ez egy 600 lelket számláló kisközség, zömmel nyugdíjasok teszik ki a lakosság túlnyomó többségét. Ez tulajdonképpen rengeteg konfliktus forrása is, tehát a generációs különbségek, ezek azért valamilyen szinten adottak itt a településen belül is. Nagyon nehéz összetartani magát, ezt a kis közösséget. Más gondokkal küszködnek a nyugdíjasok, más gondokkal természetesen a mi korosztályunk, illetve a gyerekek gondjai is mást vetnek föl. Ez egy mezőgazdasági település. Kunpesszéren működött a Parasztbecsület TS, tehát termelőszövetkezet. A 90-es években ez föloszlott, maga a termelőszövetkezet, addig tulajdonképpen az emberek megélhetését ez biztosította. A TS megszűnése után az emberek kényszervállalkozók lettek. A település zömét nyugdíjasok alkotják, tehát azt mondhatnám, hogy 50-60%-a a településen nyugdíjas, a fiatalok elvándoroltak, a jobb megélhetés céljából városokba költöztek, és nem szívesen vállalják a mezőgazdaság által kiszolgáltatott helyzetet. De igazándiból másból itt nem tudnak megélni, ipar nincs a környéken. Semmi munkalehetőség nincs. Aki nem vállalja fel, hogy a bizonytalan mezőgazdasági termelést választja, az igenis eljár Pestre, Kecskemétre, környező nagyvárosokba dolgozni. Nagyon érdekesen alakult a falu sorsa a rendszerváltás után. Egy hatalmi átrendeződésre került sor. Hogyan zajlott ez itt le? Hát ezt mi kőkeményen éltük meg. Tulajdonképpen maga a rendszerváltás, azt örömmel tapasztalt. Tehát borzasztóan nagy várakozás előzte meg itt falun belül is. Attól függetlenül én úgy érzem, hogy a falusi emberek a nagy politikába, illetve magában az egész politikai életben abszolút nem akarnak részt venni. Tehát ők ilyen kívülállóként szemlélik az egész változást, tehát nekem minden mindegy alapon, tisztelt a kivételnek, de zöme ez így működik. Mi tulajdonképpen a rendszerváltásból túl sokat nem érzékeltünk, tehát olyan szempontból a nagy rendszerváltásból itt falun belül természetesen azért jelentős változások történtek. Tehát önállósodott a község, a település, Kunszentmiklóstól szétvált Kunpesszér. Ebből kifolyólag egy kis önálló közösség jött létre, ami viszonylag barátságosnak és kellemesnek mondható. A rendszerváltás előtt volt-e, és milyen típusú közösségi élet volt a faluban? Tehát, hogy ahhoz képest a demokrácia első 4 éve, ha jól értem, közösségi értelemben, vagy kulturális értelemben egyfajta visszalépést jelentett. Hát nálunk kulturális élet azelőtt, amikor még a TS volt. Akkor... Tehát tulajdonképpen az szervezett ilyet, hogy nőnap, vagy augusztus 20-a, ilyesmi rendezvényeket, és ott ebéd volt, meg esetleg nőnapon egy kis tánc, ilyesmi. Más nagyon nem, legfőjebb még az iskolások adtak elő farsangi mulatságot, vagy egy-két ilyen ünnepséget, vagy rendezvény, de más itt nem volt. Hát meg még a KISZ, mikor még a KISZ volt, akkor volt ugye a fiatalok. Napja, amit szerettünk volna, gyermeknap, idősek napja, azelőtt is volt, és ezt szerettük volna újra föléleszteni, ami azt hiszem sikerült is. Tehát magyarán, hogy végül is egyfajta közösségi élet utáni vágy, egyfajta találkozás utáni vágy, egyfajta beszélgetés utáni vágy az emberekbe eleve ott ér. És ezt valahogy ugye a újdonnan megválasztott, már demokratikusan megválasztott önkormányzat valahogy nem értékelte, vagy nem tudott erről, vagy egyszer nem volt rá ideje, hogy ilyesmit megszervezzen, és akkor önök ráébredtek arra, hogy hát végül is jobb lenne úgy élni, hogy ne idegenül, ne eltávolodva egymástól. És talán így került sor ugye a Kunpesszérért Egyesület első ilyen rendezvényére. Ha jól tudom, ülnek itt alapító tagok is. Igen. Megalakulásunk úgy kezdődött el, ami nem is hivatalos volt még, hogy a Közösségfejlesztők Egyesületétől megkerestek bennünket közösségfejlesztők, és először is egy presszóba illetve először magánlakásokban mindenkivel egy ilyen interjúszerűen elbeszélgetést folytattak, és majd, mikor már kialakult egy olyan kör, aki szeretett volna valamit tenni a faluért, vagy valami miatt elégedetlen volt, vagy egyáltalán egy kis beszélgetésre vágyott, azok az emberek
összegyűltek a Domino Presszóba, egy kis pincehelyiség, ahol elbeszélgettünk, vitatkoztunk, és először is egy gyermeknapot szerveztünk meg, ami összehozta a falut, és mindenki tényleg nagy lelkesedéssel indult annak irányába, hogy egy kis életet vigyünk be a falu életébe, mert nagyon hiányoltuk azt, hogy nem voltak rendezvények az alatt a 4 év alatt, amíg a régi polgármester volt az uralkodó, nem tudom, hogy lehet nevezni. És az apropó az volt, hogy ugye megkeresztük az akkori önkormányzatot is, és illetve a polgármester úrral beszéltem. Szerettünk volna egy 5000 forintos támogatást kérni, hogy a gyereknapot megszervezzük, és nem kaptuk. Egy gyűjtőládákat helyeztük ki a falunak a több csomópontján, úgy a postán, meg boltokba, és ennek a bevételeiből rendeztünk meg egy nagyon jó sikerült gyereknapot. Nagy örömet szerzett ez a gyerekeknek, illetve nekünk is. Ez volt tulajdonképpen az első olyan esemény, ahol együtt voltunk, nagy lelkesedéssel készültünk rá, és mindenki szívét, lelkét beleadva, energiáját, pénzét nem kímélve tulajdonképpen létrehoztuk. Augusztus 20-át szerveztünk. Abba az évben csináltuk azt, hogy az önkormányzattal megállapodást kötöttünk, hogy lefestjük az óvodakert kerítését. Ő adta, az önkormányzat adta a festéket, mi pedig társadalmi munkába egy hétvégét rászántuk és átkentünk. És az is egy jó hangulatú hétvége volt, mert ott is pörköttet főztünk, aztán paprikás krumplit főztünk, és nagyon jó eltelt. Szóval játék volt a munka. Az első évben például borászati bemutatót is tartottunk. Köztudott, hogy Kunpeszér környékén rengeteg telek, tehát telkes található, szömmel városi emberek teszik ki, és ők tulajdonképpen akkor láttak először prést, boros hordót, és fantasztikus nagy sikert arattunk tulajdonképpen ezzel a rendezvénnyel is. És egymást érték, a karácsonyi rendezvényről nem is beszélve, ami a gyerekek számára szintén egy felejthetetlen élmény. Általában ezt úgy szoktuk, hogy egy meghívott művészt, vagy akár egy művészcsoportot hozunk a gyerekeknek, és egy ilyen kisebb színházi bemutató keretében zajlik a karácsony, persze meghitt és hangulatos, barátságos környezetben. Ön ugyan nem kunpeszéri születésű, de úgy tetszik, hogy szívén viseli a falu sorsát, hiszen az Egyesület alapításában tevékenyen részt vett. Tulajdonképpen én úgy gondolom, hogy egy ember nem képes megváltoztatni egy adott közösségnek sem a jövőjét. Tehát egy ember, úgy, mint egy fecske nem csinál nyarat. Én úgy látom, hogy ha tömörülünk, úgy, ahogy a hópelyhecskék, most nagyon jól látható volt az idei télen, egy hópelyhecske az ilyen kis gyenge, de hogyha ez úgy összefog, akkor igazából hatalmas erőket tud képviselni. És úgy éreztük mi is, hogy tulajdonképpen szükség van arra, hogy összefogjon az az ember, tehát az a réteg, aki igazából tenni akar valamit a faluért, és változtatni akarunk. Tulajdonképpen egy plusz rendszerváltást is létrehoztunk, tehát leváltottuk a régi polgármesterünket. Kőkemény csatákat vívtunk ez ügyben, hogy őt a helyéről ki tudjuk mozdítani. Valamilyen szinten az Egyesület is kőkeményen ott volt és helytált, és megváltoztatta a falu jövőjét, képét. Ő abszolút egy egyesület ellenes volt, abszolút egy olyan ember volt, aki nem szerette, ha két ember már beszélget egymással. Érezte azt, hogy ha megalakul az egyesület, akkor őt valamilyen szinten kontrollálni fogjuk tudni, bele tudunk tekinteni az önkormányzat munkájába, esetlegesen olyan dolgok derülnek ki, ami a falu számára és az ő számára nem biztos, hogy jó fényt vet, és mindenáron gátolta a mi munkánkat.
akkor érte, úgy érzem, az Együtt Kumpeszért Egyesület a fénypontját, tehát mindenféle rendezvényeket szerveztünk, és kőkeményen harcot vívtunk az önkormányzattal, hogy egyáltalán létre tudjuk hozni magát az Egyesületet és mindenféle rendezvényt. Úgy érzem, hogy tulajdonképpen akkor voltunk mi teljesen egységesek. Az előtörténet, ugye megvan a nagy rendszerváltás, és ezt a polgármestert itt a demokratikus választások során ugye szavazták meg, és lett, és mégsem teljesítette úgy a dolgát, ahogy a falu elvárta. Igen, ő egy személyben volt tulajdonképpen jelölt, és így megválasztásra került, és tulajdonképpen az évek során bebizonyosodott, hogy ez egy abszolút de rossz döntés volt. De tulajdonképpen akkor, mikor a rendszerváltás megtörtént, igazából a falusi emberek nem is tudták, hogy mi az, hogy polgármester, egyáltalán milyen feladatköröket kell, hogy ellásson. Tehát abszolút nem voltunk tisztában semmivel. Tehát gyakorlatilag a rendszerváltás után kellett megtanulni, hogy mi is az a rendszerváltás. Pontosan, ez így működött. Hogyan látja az Egyesület működését? Hát én azt mondom, hogy rosszabb ne legyen. Ez már jó? Sokat tesznek azért a parkosításoké, akkor kis rendezvények. Hát gondolom, hogy ami tőlük telik, megtesznek a falujé. Aztán de mindig vannak problémák, mindenkinek úgyse fog tetszeni. Mert azt mondják, hogy egy faluban jó kanász, jó gulyás úgysi. Most bízunk abba, hogy mert sok mindent csináltak, nagyon szép iskolarendszert építettek ki, aztán most a kultúrhádat csinálták rendbe, szóval azokat is rendbe tették. Úgyhogy úgy látszik az, hogy valaki mozog. Ez az igazság. Nagyon sok célt kitűztünk mi, mert ugye hiányoltuk a kulturális programokat, hiányoltuk a környezetvédelmet, hiányoltuk, hogy az iskolában az oktatás terén talán több ismeretterjesztő anyagot, előadást hozzunk a gyerekeknek, megint ilyen kulturális tevékenységet hozzunk be, hogy bármilyen műsorokat szervezzünk. Tehát az alapító okiratban szerintem, mikor még megalakítottuk, nagyon sok mindent nem is értettünk akkor, mikor beleírtuk a szabályba, hogy ez mit is foglal magába. De most visszaelemezve, hogyha visszaolvasom, akkor nagyon sok olyan dolgot vállaltunk, amit később aztán végül is nem is teljesítettünk. Benne van az alapszabályban, mert kiemelten közhasznú egyesületünk van, hogy ezt a tevékenységét is folytatnak, de valahogy az egyesület létszáma is egyre jobban csökkent, és az aktivitása is egyre jobban csökkent, és talán egyéb okok miatt is közrejátszott, hogy csak kulturális tevékenységet folytatott végül is inkább az egyesület. Tehát maradtunk abban, hogy programokat szervezzünk. Na, és akkor jött a választás. Ez a választás az egyesület életében annyit hozott, hogy az egyesületi tagoknak jelentős része bekerült a képviselőtestületbe, és azóta is 90%-ban képviselőtestületi tagok, az egyesületi tagok is. Tehát egy érdekes dolog volt, hogy mint egy ilyen civil szférából egyszerre csak önkormányzati, tehát hatalmi szituációba kerültek azok az aktív emberek, akik változást szerettek volna. Igen, ami egy kicsit gondot is jelent. És egy érdekes helyzet, hogy azok az álmok gyakorló ugye, vezetőként, hatalmat gyakorló polgárként, hát gondolom már kicsit másképp festettek. De itt nem csak a testületi tagok, hanem a polgármester is új lett, és ő is egyesületi tag azóta is. És most a 2002-es választások után most tovább is ő maradt? Ő maradt polgármester is, egyesületi tag is, és ugyanúgy a 90% az jelenleg is egyesületi tag. Tehát magyarán meg tudta őrizni azt a szimpátiát a lakosság irányában, amit mind civil szervezet tag, majd mind gyakorló polgármester megőrzött. Tehát itt azért mégiscsak úgy tetszik, hogy akkor valami módon azok az értékek, vagy azok az elvek bekerültek ugye a kormányzásba, ha jól értem. Igen. Miben jelentkezett ez, vagy miben nyilvánult meg ez a fajta, mondhatni, civil gyakorlat
Én úgy gondolom, hogy az Egyesület az önkormányzat mellett segítségnyújtás. Tehát egyfajta lojálisan viselkedett és támogatta a munkáját. Viselkedett. De viszont én úgy gondolom, hogy az önkormányzat, hogy lehet, hogy pont azért, mert ugye az Egyesület tagjai is részt vettek benne, olyan, ugye az igényeket, amik megfogalmazódtak, és ők is tudták, meg hát mi is tudtuk, mert hát nem is őket, hanem úgy mondhatom, hogy mink tudtuk, átvállaltuk azokat a rendezvényeket, vagy legalábbis mi is ugyanúgy próbáltuk a rendezvényeket behozni. Tehát nem az Egyesületre volt hagyva, hogy a kulturális rendezvényeket csak ő csinálja, hanem ugyanúgy az önkormányzat is társ volt. Tehát egyelőre nem vált el a civil szerveződés és a hatalmat gyakorló szervezet. Nem, és véleményem szerint nem is fog elválni, mert tulajdonképpen azok az emberek alkotják azt a kemény magot, akik igazából tenni akarnak a faluért, akik per pillanat is bent vannak a hivatalban, és úgy gondolom, hogy ha a következő választásokra sor kerül, akkor is az Egyesület tagjaiból fog kikerülni, mert tulajdonképpen a többi ember, aki nem tagja az Egyesületnek, nem is látom lehetőséget, hogy bármilyen közfunkciót be tudna tölteni, vagy be akarna tölteni. Most az utóbbi, mintha egy kis az érdeklődés az Egyesület iránt csökkenne, illetve maga az Egyesület belső dinamikája, mintha egy picit megcsappant volna. Ez azért van, mert a tagok nagy része bekerült az önkormányzatba, vagy mert egyszerűen azok a célok, amiért az Egyesület létrejött, automatikusan beépültek az önkormányzat munkájába. Vagy van valami harmadikok is, hogy a lakosság egy kicsit elunta a dolgot? Mi itt most pillanatnyilag a helyzet? Nem hiszem, hogy elunta volna a lakosság a dolgot, mert ezt a választásoknál kapott szavazatok, azt hiszem, tisztán megmutatták, hiszen a testületbe bekerültek a egyesületi tagok 90%-ba, és így én gondolom, hogy elfogadják az Egyesületet jelen pillanatban is. Elsősorban kulturális céllal hozták létre, de arra nem gondoltak, hogy esetleg tágabban is lehetne az Egyesület munkáját értelmezni, és egy kicsit az egzisztenciát is segíteni, egymás boldogulását? Tulajdonképpen úgy érzem, hogy mikor megalakultunk, akkor a csillagos ég volt az, ami tulajdonképpen nekünk gátat szabhatott. Tehát mindenre fogékonyak voltunk, és mindenben szerettünk volna egy kicsit tevékenyen részt venni, de rá kellett döbbennünk, hogy az emberek igényei nem mindig egyeznek magának az Egyesületnek, vagy akár az Egyesület vezetésének az igényeivel. Egyre-egyre szűkítettük a rendezvényeinket, akár a kulturális rendezvényeket, akár a támogatásokat. Tehát egy időben nagyon-nagyon sokat segítettünk az iskolán, az óvodán. Ha éppen valamilyen tárgyi feltételekre volt szükség, tehát egy videómagnóra, akkor megvette az Egyesület. Ha éppen játékvásárlásba kellett segíteni az óvodának, természetesen odaálltunk, és karácsonykor új játékokat vásároltunk az óvodának. Tehát amiben mi tudtunk, segítettünk. Most egy JOFA pályázatot nyert meg az Egyesület, amiben 6 millió forintot, amin 6 millió forintot nyertünk, 6 órás munkaerő alkalmazására, illetve egy programmenedzser lesz, aki főállású 8 órába, és az is én lettem. Akkor ezt is mondjuk el. 600 000 forinton részt kellett vállalni hozzá, ebből 300 000-et az önkormányzat adott, és 300 000-et pedig az Egyesület tudott vállalni. Most van folyamatban a bérleti szerződés aláírása, illetve hát ennek a kidolgozása, mert a feltételeit még ezt nem egyeztettük, nem ültünk le. Május 1-ével indul a program, itt a Presszót fogjuk üzemeltetni internetes kávéházként. 3 számítógépet nyertünk, faxot, fénymásolót. Ennek az elindításán kell most jelen pillanatban dolgozni. És pluszban most nyert az Egyesület egy 3 számítógépet az Informatikai Minisztériumtól, plusz internetes hozzáférést. Itt ezzel a projekttel az Egyesület kilépett a pusztán kulturális szerepvállalás keretei közül, és úgy tetszik nyitja a kapuit, mert ennek a kis helyi társadalomnak erre van szüksége. Azt hiszem, ennek a következménye ez a váltás is, hogy a kulturális
élet fellendítése már ugye folyamat, ez már megy magától, ezzel már nem kell annyit foglalkozni, ez egy beindult folyamat. Ez helyett most ez a kávéház, ami végül is egy információs központ lenne, erre talán lesz igény. Valahogy én úgy érzem, hogy szóval valahogy, hogy van egy vezetőség, akkor úgy elvárják az emberek, hogy csinálják. Tehát vannak. És én nagyon félek most ettől, hogy itt lesz 4 munkaerő, aki dolgozik, aki ezért fizetést kap, vagy én, aki megint csak főállásúként dolgozom. És akkor lehet, hogy föl fog merülni olyan, hogy hát az azért kapja fizetést, akkor dolgozzon meg érte, és csinálja, és akkor ne engem molesztáljanak már azért, hogy én mint... Hát remélem, hogy ez lesz a kevesebb, de én azért tartok ettől a hozzáállástól. Hát, hogy az ember értetlenség, irigység sajnos a legjobb ügyekben is működik, és hát ehhez kell ugye úgymond a jó sajtó, tehát ehhez kell az állandó tájékoztatás, rábeszélés, magyarázás, hogy a célokat ismertetni, közösségivé tenni, tehát úgy néz ki, hogy itt a civil szervezetnek még ezügyben is nagyon sok munkája lehet. Hogy erre van-e valami határozott programjuk, hogy ezt a fajta tájékoztatást mennél szélesebb körben elérjék, vagy tájékozódást ugye a polgárok részéről? Ez a legnehezebb feladat szerintem, hogy az embereket helyesen informálni, és azt is kapni vissza. Az önkormányzat is indított helyi hírlevelet, aminek szerintem sikere is volt, nagyon sokan igényelték, de ugye az önkormányzatba is a Klárika írta a legtöbbet, a cikkeket, szóval egy maga maradt. Itt az fontos, hogy a feladatokat szétosztani, mert ugye egy ember nem tud megcsinálni mindent. Egy olyan mentalitású falu ez, ezt azt hiszem, hogy egy kicsit szégyen kimondani, hogy irigyek az emberek egymásra. Tehát példaképpen nem említeném azt, hogy van például egy olyan ember, aki szódát készít vállalkozás formába, és az üzletek azok a szomszédtelepülésről hordják a szódát, hogy nehogy az itteni vállalkozó éljen meg. Pontosan ebből kifolyólag érzem én azt, hogy ennek az egész kávéháznak a létjogosultsága sajnos meg van kérdőjelezve. Én nagyon drukkolok, és mikor én alelnök voltam már, akkor is az egész téma fölmerült, én akkor úgy éreztem, hogy ez túl nagy falat magának Kunpeszérnek, magának az Egyesületnek, és nem hiszem, hogy lett volna, és lenne kellő érdeklődő, aki igazából ezt ki tudná használni. De nagyon szurkolok, hogy úgy legyen. Nagyon bízom benne, hogy megérnek az emberek, fölnőnek tulajdonképpen ehhez az egész dologhoz. De én úgy látom, hogy az emberek zöme egy falat vont maga köré, tehát a mai napról próbálok beszélni, mostani Kunpeszérről, és egyre kevésbé igénylik az emberek a szórakozást, egyre kevésbé igénylik azt, hogy bárki megmondja nekik, hogy nekik mi a jó. És úgy érzem, hogy nem igazán érte el az Egyesület azt a célt, amit szeretett volna. Tehát, hogy hosszú távon igenis segítse az embereket, akár kulturális, vagy bármilyen téren. Tehát, hogy én úgy értelmeztem az Egyesületet, hogyha bárkinek bármilyen gondja van, szívesen forduljon hozzánk, és próbálunk segíteni. Nem fordultak hozzánk az emberek, nem is tudtunk segíteni, inkább elszigetelődtek.